Aha, sziasztok. Ja, hát nem tudok amúgy normálisan beköszönni. Nem tudok már videózni se. Igazából annyit akartunk elmondani ennek a kisebb nézettségnek, aki nézett minket, annak a 40, max 30 embernek, 40-30 embernek körülbelül, hogy már a Mátéval nem vagyunk már annyira jóba, nincs meg már az a kör, ami összetart, mert mi a videón kívül a Mátéval volt olyan, hogy nem beszéltünk hónapokat se, és ezért késtek állandóan a videók. Hiába ígértem, meg nem volt videó, kiírtam a Discord szerverre, nem volt. Így van. Tehát nem, ja. Nem lesz, nem olyan már, mint régen. Szóval, köszönjük ezt az egy évet. A pozitív hozzászólásokat, meg minden. De ez ennyi volt. Korszak lezárult.